Móka vár most rád, vidám sok jó barát. Ismerd meg az ABC színeket és még sok mást. Postaládánk ma mit rejt? Benne levél vagy egy dal. Jöjj hát, neves velünk csak bátran, tanulj jó barátokkal. Jöjj és játsz! Indulás a farmra! Kutyus, mondd, hová megyünk ma? A farmra, Hugi! És autón már is száll, egy új kaland oly jó. A farmon sok a látnivaló és a tennivaló. Láthatsz sok állatot, megtudod, hogy beszélnek, s azt, mi a nevük, és játszunk velük még! Nézd, ez Hápi! Szia, Hápi! Hol van az anyukád? Gyere, segítünk neked megtalálni őt! Ha bajban egy barát, segítesz, nem vitás. Jó alkalom, hogy megmutasd, számíthatnak rád. Szia, te vagy Hápi anyukája? Ez egy tehén. Szia! Te vagy Hápi anyukája? Ez egy malac. Szervusz! Te vagy Hápi anyukája? Ez egy bárány. Tehén mondja, malac mondja, a bárány mondja. Fülelj jól, s megtaláljuk kis Hápink anyukáját. Mi ez a lárma? Gyere, kövessük Brekit!